Ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti magazinja, köszöntöm Önöket. Teljes egészében felújították a Napstrandot Nagykálóban, hogy felkészülten várják a városlakókat és a turistákat. Erről is szó esik a mai műsorban, de mutatjuk még, hogy mivel várjuk Önöket. Járvány után megtorpant a gazdaság az elmúlt egy évben? Vigyázzunk a vízre, modern tározó épül Harangodon. Felkészültek a nyitásra. A turisták és a befektetők előtt is nyitva van Nagykáló. Véget ért a járvány harmadik hulláma, egyre több korlátozást vonnak vissza, és a gazdaság is kezd újra növekedni. Hogyan élt át a zártság időszakát az Eisman Automotív Hungária Kft.? Ez az egyik fő kérdés. Vendégem a nyíregyházi cég ügyvezetője, Böszörményi Attila. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát egy városban élünk, azért arról lehetett hallani, hogy a cég egy kicsikét, mint hogyha hát belassult volna, különösképpen az első hullám idején. Jól lehetett ezt érzékelni? Igen, hát voltak problémák önöknél is. Így van, így van. Tehát az első hullámnál azért teljes zárás volt sok vevőnél, sok beszállítónál, tehát az nagyban érintette a piacot. Egyes összeszerelők, autógyárak 2-3, de akár 4-5 hétre is bezártak, tehát ott a március-áprilisi hónapokban közel nulla volt a árbevételünk, az egy jelentős ijegység volt. Ráadásul ez pont olyankor érintette önöket, amikor egy bővítés után voltak, tehát ugye gondolom optimista hangulattal fejlesztették a gyárat, és akkor jött egy ilyen helyzet. Igen, igen, tehát 19-ben építettünk egy 8000 négyzetméteres csarnokot, és annak a beruházásnak meg voltak a tervei, hogy hogyan folytatjuk ezt. Az első intézkedéseink azok voltak, hogy ezeket néhány hónappal toltuk, ezeket a beruházásokat, ugye, hogy pénzügyileg is tudjuk őket finanszírozni, de igazából ezen kívül nem kellett semmilyen beruházást lestoppolnunk, vagy átterveznünk, csak néhány hónapot hátrafelé tolni. Mi a helyzet a munkaerővel? Kellett-e elbocsájtani embereket? A saját állományunkat meg tudtuk őrizni 100%-ban, mi 800 fő fölött vagyunk, és ott a áprilisi időszak után, mikor nem volt árbevételünk, akkor kellett egy 80 fős kölcsönzötti állományt idéglenesen úgymond szerződést bontani velük, akiket egyébként szeptemberben már újra munkát tudtunk nekik biztosítani. Tehát akkor igen, ideiglenes volt, és most már újra. Volt, és most hányan vannak jelenleg? Ugyanúgy 850 körül van a létszámunk. Majd akkor a jövőre kitérünk még e tekintetben is, és egyébként maga a vírus hogyan érintette önöket? Tehát volt-e tömeges megbetegedés emiatt? Szerencsére nálunk mind a három hullámnál úgy volt, hogy ugye meghoztuk a szükséges intézkedéseket is, meg valószínűleg volt egy szerencsénk is, mert azért lehetett hallani más beszállítóktól, hogy nehézségekkel küzdöttek. Nálunk nem volt tömeges megbetegedés, egy-egy megbetegedés mindig volt, vezettük is a statisztikákat, de olyan, hogy valamilyen kiszállítás, vagy valamilyen gyártás leállást okozott volna, olyan nálunk nem volt. Az első hullámnak ugye volt egy nagy ijegység, ott hirtelen sok intézkedést hoztunk, igyekezve ugye az észszerűség határán maradni. Távolságtartásra, nyilván higiéniás intézkedéseket, mint mindenhol, de azon kívül jó néhány mondjuk úgy kreatív intézkedés, műszakkezdés, műszakváltás, műszak végénél ezeknek a lépcsőzetes eltolása, hogy minél kevesebb ember találkozzon a szociális helyiségekbe, öltözőkön, buszokon, folyosókon, stb. Ezeknek egy részét még ma is fent, vagy egy nagy részét ma is fenntartjuk ezeknek a változásoknak, vagy higiéniás koronás intézkedéseknek. A termeléskiesés gondolom volt. Ahogy mondtam, március-április az majdnem ilyen teljes kiesést jelentett, és utána a következő nyári hónapokban is ugye nagy volt az óvatosság, kereslet visszaesett egész világon valószínűleg, de nekünk főleg ugye európai vevőink vannak, és utána is nagy volt, majd ott ősz körül kezdett visszaállni egy ilyen normálisabb, vagy egy ilyen elfogadható szintre. Uh-huh. Ez pedig mit jelent, hogy a kapacitásuk jelenleg hány százalékán működnek most? A
korona vagy a pandémiával úgy számoltunk tavaly, hogy egy olyan 20%-os termelés visszaesés jelentett számunkra, leszámítva azt a néhány hónapot, amikor közelített a nullához az árbevételünk, és ez az idén februártól normalizálódni is látszódott, tehát már egész magas volt a megrendelés állományunk. Most hozzájön egyébként, biztosan hallottak róla, egy ilyen globális félvezető hiány, ami szintén... Magyarán alapanyag hiány. Alapanyag hiány, igen, van egy kicsit a műanyagok területén is, de főleg az elektronika területén. Még ha mi nem is sok elektronikát építünk be a mi termékeinkbe, de maga az autógyár a végösszeszerelő, hogyha nem tudja beszerezni az elektronikát, akkor az leállásokhoz vezet. És ugyanúgy egy-két, akár három hetes leállások vannak most az elmúlt hónapokban, és még ez így úgy látjuk, hogy a következő hónapokban is így marad. Az elmúlt időszakban egyébként megfordult az a fejükben, hogy mondjuk hova tovább bezárják a gyárat? Ja, semmiképpen sem. Azt azért hozzá kell tenni, hogy szerintem, hogy fogalmaznak, elég fittek vagyunk, tehát hogy jó kondícióban vagyunk, és ez a 20%-os visszaesés emellett tudunk működni. Hosszú távon is tudunk működni vele. És akkor mondta, hogy a fejlesztéseket át kellett ütemezni, akkor ezek átütemezése már meg is történt, tehát be is fejeződött. Milyen fejlesztésekről volt, ugye ez vagy az van új, szó? Ez az új csarnok, ami 8000 négyzetméter, itt fejlesztettük a fröccsöntőüzemünket, két mondjuk úgy óriás gépet, 900 és 2000 tonna nyomóerőjű gépet, közel 2 millió eurós beruházás volt. Szereztünk be azóta, ezek azóta működnek is, mint a gyártások, stb. Illetve két új projekt került ebbe a csarnokba, az egyik a Mercedes S-osztályosnak a díszlécei, hátsó sor megvilágított díszlécei. Mert ami... azt azért mondja el, legyen szíves, hogy milyen termékeket gyártanak önök? Ja, igen, főleg interiőrrel, autók belső terének a felszereléseivel foglalkozunk, főleg német vevőink vannak, vagy a legnagyobb vevőink az Audi, Mercedes, Volkswagen, tehát a prémium BMW, prémium márkák, és váltógomb, könyöklő, légzsáktakaró, vagy ez esetben ennél a fejlesztésnél a S-osztályosnak a díszlécei a hátsó sorban, ami több alkatrészből áll. Önök hogyan látják, fejlődik, fejlődési szinten van most az autóipar? Én szerintem nem. Ugye de, nagy válaszút előtt igen, áll most, ugye igen, az nagy elektromos autók. Az válaszút az elektromos, és ez biztos, hogy meg is fogják, vagy ez át fogja lendíteni. Tehát így mindenképpen van egy technológiai, fenntarthatósági fejlődés, illetve azért ezek a régi, akár dízel technológia, vagy a robbanómotoros technológiák is azért tovább fognak működni. Nem gondolom, hogy fejlődés előtt áll, de szerintem ez stabilizálja a autóiparnak a jövőjét, ez az út. Uh-huh. Tehát akkor nem lesz egy ilyen hatalmas nagy ez robbanás. Most, igen, ez a személyes véleményem szerint nem lesz egy hatalmas robbanás. Feltétlenül. Egyébként az iménti kérdésem az, hogy gondolták, hogy bezárják a gyárat, tudom, hogy durva kérdés volt, de azt is akartam ebből kihozni, hogy akkor ezek szerint hosszú távon terveznek Nyíregyházán. Mi attól így van, sokkal stabilabb cég vagyunk, mi 1997 óta 24 éve vagyunk Nyíregyházán, és folyamatos a fejlődésünk azóta, az, hogy ilyen rövid szakaszokban, vagy ilyen erős külső hatásokra nem úgy fejlődünk feltétlenül, ahogy terveztük, de hosszú távon ez benne van a pakliban azért, így, tehát ha valaki gyárat alapít, akkor gondolom azzal számol. És akkor Nyíregyházán egyébként még milyen terveik vannak, akár Nyíregyháza vonatkozásában is? Tehát erősíteni akarják akár az önkormányzat a város közötti együttműködést? Ja, vagy már ez egy olyan szinten van, hogy azt mondják, hogy ez így abszolút jó? Igen, ahogy a cégünk fejlődött ebben a 24 évvel, azt gondolom, hogy az együttműködésünk is évről évre fejlődött. Egyre magasabb szintű az együttműködés, de akár itt gondoltunk a múlt héten említett sporttámogatásokra is, de egyéb infrastruktúrális beruházás, vagy a mi beruházásaink esetén az együttműködés nagyon
gyümölcsöző ez a párbeszéd, ami a város és a Iceman között van. Azt gondolom, hogy például, hogyha a uszoda szponzorálására, amit a múlt héten jelentettünk be, gondolunk. Mert hogy ugye az uszoda felvette az Iceman nevet, így van, ugye? Így van. Igen. Iceman városi sportusz uszoda néven. Ebbe talán így kicsúcsosodik ez a mi együttműködésünk. Ezen túl még mi van ezen együttműködés mögött? Tehát úgy érti, hogy milyen hogy névadó szponzorai lettek? Igen, mi a sportot nagyon régóta támogatjuk a városba. Különösen mióta van a TAO támogatás, azóta ez még intenzívebb dolog. Ez van, mögötte van a várossal, városba különböző sporteseményeink, úgy, mint a Kelet-Iceman focikupa. Igen, erről is hallunk évről évre. Igen, illetve mi egy kicsit úgy szoktuk ezeket a dolgainkat csinálni, hogy mindig úgy megnézzük, hogy a saját munkavállaló mit tud ebből profitálni. Ugye mi, nekünk mégis ő a legfontosabb, hisz vele dolgozunk együtt, de ezzel azt gondolom, hogy támogatjuk a város is, hisz mi itt élünk, vagy a környékbeliek dolgoznak nálunk. Rengeteg olyan programot szervezünk a munkán kívül, a dolgozóink számára, például, hogyha a sportnál maradunk, akkor saját edzőtermünk van, amit dolgozók és hozzátartozók díjmentesen látogathatnak. Különböző sportprogramjaink, TRX, gerinc, torna, asztali tenisz, és erre komoly infrastruktúra áll a cégnél dolgozók rendelkezésére. Emellett kulturális dalszínház jegyek, több ezer per év, és ilyesmi programok. Számos még további ilyen program van, ami a dolgozóik rendelkezésére áll. Köszönjük szépen, hogy itt voltam. Én is köszönöm. Végéhez közeledik a nyírség egyik legjelentősebb vízügyi beruházása, a Harangodi tározó és a Kálai főfolyás rehabilitációja jelenleg is zajlik. A több mint 800 millió forint értékű fejlesztés nem csak vízgazdálkodási, hanem sport és turisztikai szempontból is kiemelt jelentőségű. Most még nehéz elhinni, de jövő tavasszal az itt látható szárazmeder helyén horgászni, csónakázni is lehet majd. Az 1,2 millió köbméteres Harangodi tározót 1979-ben Nagykálónál a Kálai főfolyás súlypontjában alakították ki. Elsődleges feladata a belvíztározás. Helyreállítására azért volt szükség, mert az elmúlt 40 évben jelentős mennyiségű iszap halmozódott fel benne. Nagyon komoly iszapmennyiséget távolítottunk el a mederből. A következő időszakban arra számítunk, hogy mind a víz mennyisége, mind minősége sokkal jobb paramétereket fog produkálni, mint a korábbi időszakban, és hát nem csak a vízgazdálkodás céljait, a sok és a kevés víz problémájának a kezelésére lesz alkalmas, hanem nagyon komoly turisztikai lehetőségek vannak ebben a vízfelületben. Ez majd a helyiek, az önkormányzat feladata lesz, illetve a megye feladata lesz, hogy ezt a lehető legjobban kihasználják. A tározó mellett a Kálai főfolyás kritikus pontjait is helyreállítják, biztosítva ezzel a térség alapvető vízgazdálkodási feladatait. A helyreállítást a Felső-Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság az Országos Vízügyi Igazgatósággal konzorciumban végzi. A belvízcsatornák fejlesztése és rekonstrukciója című projekt keretében országosan 8 vízügyi igazgatóság területén zajlanak munkálatok. Magyarország egyik legnagyobb problémája az, hogy a vizeknek a döntő többsége az külföldről érkezik, illetve azok a vizek, amik nálunk keletkeznek, tehát a nálunk lehulló csapadékból származó víznek is egy része, az kifolyik gyakorlatilag az országból. A vízgazdálkodásról szóló törvény kimondja azt, hogy ugye a vízkár azt jelenti, a vizek többletét jelenti egyik oldalról, a másikról pedig a vizek hiányát. Ez a belvízcsatornák fejlesztése nevű projekt, ezt a kérdést próbálja orvosolni, bár ugyan belvízcsatornáknak hívjuk őket, de nem csak a belvízről van szó, hanem a vízvisszatartásról is, és az országban több helyen valósulnak meg ugyanilyen tározók, műtárgyak, amik lehetővé teszik a tározást, illetve szivattyútelepek újulnak meg, amelyek
biztosítják azt, hogy ahova nem tud természetes módon eljutni a víz, oda azokat eljutassák. Van, ahol nagyobb a vízhiány, például a Dunatiszkazi hátságon, viszont a nyílség ilyen szempontból az ezüstérmes, tehát itt is óriási vízhiány van, ami a felszínalatti vizeknek a túltermelését is okozza, illetve a felszínalatti vizeknek a jelentős mértékű fogyását. Ugye egy köbkilométer víz hiányzik a felszínalatti vízkészletekből, viszont hogyha azt nézzük, hogy hol lenne a legnagyobb igény a vízre, tehát ahol ténylegesen meglévő öntöző rendszereket akarnának működtetni, akkor messze a nyírség viszi a prímet, tehát az igény és a készlet között itt a legnagyobb különbség messze. Simon Miklós országgyűlési képviselő szerint ez a beruházás nem csak Nagykálló, hanem a távolabbi térségben élők számára is kiemelten fontos. Ez a beruházás a nyírség jó részének a vízháztartását fogja javítani. A 120 hektárjával és az 1,2 millió köbméter víztározó képességével itt Nagykálló térségében jelentősen tudja majd a vízháztartást javítani reményeink szerint. Régen várt a térség erre a beruházásra, több mint 800 millió forintba került. A megyei közgyűlés elnöke a helyszíni tájékoztatón a tervezett további vízgazdálkodási és turisztikai fejlesztésekről számolt be. Két projektet emelnék ki a számos lehetőség közül. Közbeszerzés alatt van annak a turisztikai látogatóközpontnak a megvalósítása, amely a megyei fejlesztési ügynökség gondozásában itt épül meg ezen a helyen, és olyan turisztikai attrakciót, információt ad a ide látogatóknak, amiről eddig nem tudtak. Tehát egyfajta tájékoztató központja lesz ez ennek a remek kiránduló területnek. Nyíregyháza közelsége adja ezt, hogy egy rövid bicikli úttal rekreációt lehessen itt elérni, mindennapokból kiszakadva biciklin megközelíthető vé válik ez a terület, és itt kiemelném azt, hogy kerékpárút fejlesztéseket is tervezünk a következő 7 éves Európai Uniós ciklusban. Ugye itt hálózatba foglaljuk a kerékpárutat, illetve Nyíregyházáról is kerékpárral el lehessen jutni, nem közúton, hanem kerékpárúton erre a területre. A másik projekt, amely hát még embrionális állapotban van, de nagyon fontos lépések történtek, az Északnyírségnek a komplex vízháztartásának a javítása. Az éghajlatváltozás az már tény. Erre azt lehet válaszolni, egyik válasz lehet, hogy minden több vizes felületet biztosítunk a kipárolgáshoz, és ilyen módon az időjárási szélsőségeket csökkenteni tudjuk. Számos konferenciát, tudományos szimpóziumot is rendeztünk ez ügyben, és sikerült elérni, hogy az Agrárminisztérium megrendelésére 80 millió forintért koncepció tanulmánya készüljön, feltárják a szakemberek azt, hogy egyáltalán hol lehetségesek újabb vízfelületek kialakítása az Északnyírségben. Ennek a projektnek a tervezett összköltsége több mint 10 milliárd forint, tehát nyilvánvalóan ez nem készülhet el egy év alatt, ez egy 10 éves távlatú munka lehet. Szakemberek szerint a meder feltöltése ősszel indulhat, tavasszal pedig már a megújult harangodi tározó látványa fogadhatja az ideérkezőket. Harangodi tározónak nem csak vízgazdálkodási, hanem turisztikai és gazdasági jelentősége is van. Fejlesztése összhangban van Nagykálló terveivel is. Vendégünk Horváth Tibor polgármester. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Összhangban van. Akkor hogyan van összhangban? Tehát addig rendben, hogy szakmailag eléggé fontos, ezt érzi a Feti vízig is, és akkor tettek ennek érdekében. De önöknek miért jó? Nekünk elsősorban a turisztikai lehetőségei azok, amik előnyünkre válhatnak. Ugye itt egyrészt megoldódik a tónak a körbejárhatósága, teljesen körbe lehet majd rajta akár gyalogolni, akár kerékpározni, és szeretnénk majd ezt kihasználni. Ennek még most egy kis apró híja van, ami a miénk majd, a mi feladatunk. Itt ez a természetes szűrőn, ez egyszerűsítve egy kőrakás igazából, de ez a természetes szűrőre kell még egy híd jellegű építményt alkotnunk, és utána teljesen körbejárható lesz. Szeretnénk
újra azt a régi klasszikus tóhoz kapcsolódó élményeket majd biztosítani, vízibiciklizés, csónakozás, kerékpárkölcsönzés ilyen elemekkel, illetve ugye a meglévő büfénket talán még jobban fogjuk tudni hasznosítani, szálláshelyekkel készülünk, úgyhogy a lendület megvan, és tényleg a turisztika irányába szeretnénk elvinni a területet. Tehát akkor egyfajta pihenővezetet szeretnének kialakítani, mint mondjuk Nyíregyházás, Hóstó vagy Bújtos, nem tudom, hogy mennyire jó az összehasonlítás. Nem merek ilyeneket mondani. Egyébként, ha úgy leszeretném egyszerűsíteni, akkor talán a Tiszató az, ami közelebb állhat hozzánk turisztikai hasznosítás szempontjából, de egyébként szerintem Nyíregyházán azért nem titok az, hogy Nagykáló ilyen szempontból alternatíva lehet, nagyon sokan járnak ki most is. Ugye Sóstó beépült, néha kicsit túlterhelt is, ha az ember szeretne elvonulni, nagyon sokan járnak ki Nyíregyházáról is Nagykálóba, Harangodra. Ó, milyen jól tud kampányolni a saját települése mellett a tekintetben. Jó, beszéljünk egy kicsikét a gazdaságról. Hát turisztika, a gazdaság azért elég erőteljesen összekapcsolódik, de azért most a másik téma azért picikét távolabbi a turizmustól. Ez pedig az ipari park jelenléte. Az már megvan az ipari park, vagy 10 éve. De még nem látni oda beköltöző vállalatokat, vállalkozókat, cégeket. Hogy e tekintetben mi a helyzet? Sokáig áll, fog még üresen állni? Nem. Ugye valamikor az első fecske ugye beköltözött a neveket nem mondanék, de mindenki ismeri itt a generátor felújítással foglalkozó céget a környéken. Ők voltak az elsők, és nagyon sokáig egyedül álltak. Ma ott tartunk, hogy van 3 működő üzem, illetve az még az előző tulajdonosok értékesítése során kerültek új gazdához, aztán az új politikai váltás, polgármester és képviselőtestületi váltás után egy olyan új irányt vett fel ez az ipari park hasznosítására vonatkozó elképzelésünk, ami alapján most már komoly eredményeink vannak. Aki arra jár a napokban, már láthatja, hogy áll egy új csarnok, komoly, egy uniós forrással és saját forrással kiegészítve egy komoly betonüzem és betonelemgyártó üzem, illetve tranzitbeton keverőüzem létesül majd. Emellett pont a múlt hónapban sikerült értékesítenünk egy, megint csak egy kicsit ilyen nem szabadna, de Nyíregyházáról csábított el, vagyis az adottságok, illetve a fizetési kondíciók csábították el egy komoly céget, aki fagyasztott áruk forgalmazásával foglalkozik, és ő vele most le fog járni a jövő héten a kis türelmi idő, és megindul a kivitelezés, a kerítés, tervezés, és be fog ő is költözni hozzánk, illetve már hátul megint egy új szolgáltatás elindult, ami nem volt a környéken, teherautó műszaki állomás és logisztikai központ, úgyhogy szépen lassan népesül, vannak még Nyíregyházáról komoly jelentkezők, illetve bízunk benne, hogy nem csak Nyíregyházáról, így már, hogy az önkormányzat saját tulajdonában vannak azok a szabad területek, lényegesen könnyebben mozgolódunk mi is, és a sajátunkat ajánljuk, nem vagyunk máshoz kötve. Én a képviselőtársaimnak korábban ezt az irányt vázoltam, kértem tőlük, hogy támogassanak ebben, hogy a gazdasági fellendülésünk meginduljon, pláne nagyon jól jött ez a járványhelyzet ideje alatt, és most jött el az az idő, amikor azt mondjuk, hogy meghúzzuk a féket, elértünk egy bizonyos növekedést, értékesítést, és majd most már ezek meg fognak jelenni a munkaerőpiacon, komoly fejlődést fog hozni, és innentől kezdve egy kicsit most már a értékesítésen szeretnénk keresni, és egy kicsit magasabb áron értékesíteni a területeinket. De miért gondolják egyébként, hogy versenyképesek? Akár az ipari part is, miért versenyképesek? Az adottságai elsősorban az, ami miatt nagyon közkedvelt, ugye
közművekkel már rendelkezik. Ugye sok helyen épül vagy tervben van ipari park építése, de az infrastruktúrális körülmények nem adottak, itt megvan minden, illetve az autópálya közelsége az, ami elsődlegesen óriási előnyt jelent. Beszéljünk egy másik fejlesztésről, ami már megvalósult, hogy megújult a strand Nagykállóban. Itt pontosan milyen fejlesztés történt, és mit szeretnének ezzel elérni? Ugye ez a zöldváros keretében volt egy projektelem, itt a korábbi öltöző és dolgozói öltöző helyére került egy büfé és ajándékbolt kialakításra, aminek keretében megújult ez a teljes épület a vizes blokkokkal, új héjazatot kapott, illetve ugye nyílászárók cserélve és az ehhez kapcsolódó munkálatok. Ez egy uniós forrásból, és emellett az önkormányzat is komoly összeget fektetett idén is a strandba. Elsősorban az olyan problémákat, ami már a baleset veszélyesség határát súrolták, sétányt építettünk, régi 40-50 éves járdákat bontottunk fel, és a helyére vadonatúj szép járdákat építettünk, parkosítottunk, illetve megépült egy negyedik röplabdapálya, ami ilyen jelleggel a megye egyetlen 4 pályával rendelkező strandja lett, úgyhogy lényegében ezek voltak az idei évre, aztán ősszel pedig folytatjuk, szeretnénk a termálvízünket, termálvízes medencénket burkolni, és hát lépkedünk előre lassan. És ahogy láttam a Facebook oldalukon, hogy folyamatos a kommunikáció, hát emellett ugye még azért rendezvényekkel is megtöltik. Így van. Igen, 24 órás úszóverseny, ami minden évben megvalósul, már komoly hagyománya van, ami egy különlegesség, illetve hát ugye megy az ingyenes úszásoktatás 4 turnusban, illetve van a szegregátumnak kimondottan, a szegregátumban élőknek úszásoktatás, úgyhogy elég színes programok vannak, és komplex a működése a strandnak. És ha már rendezvény, programok, Harangodi tékatábor, mit lehet róla tudni? Hát mondhatom, hogy nagy örömmel végre ez lesz nekem az első polgármesterként. Igen, tavaly lehetőségünk volt egy mini tékát, így is neveztük el, mert tékatábornak nem lehetett csúfolni, de azért egy szakmailag és azoknak az embereknek, akik évről évre visszajárnak, és tényleg a kultúrára kiéhezve várják, azoknak egy óriási öröm volt az is, hogy ennyit meg lehetett. Ugye itt a járványhelyzet és ahhoz kapcsolódó ugye intézkedések miatt csak ennyit tudtunk. Idén teljes héttel, 24-től, július 24-től egy hétig. A különlegessége most, ami már mostanában hagyomány volt, hogy a szerdán van egy nagyobb koncert nevesebb előadóval, most egy egész napra terjed ki, itt a Fonó nap lesz közösségi oldalakon, illetve most már azt hiszem, hogy az újságban is hamarosan megtalálható lesz a teljes programterv. Táncoktatás, ami még különlegesség, hogy felnőtt kezdő táncoktatás is van. Nem miattam, bár én mindig sóvárodban nézem, amikor viszik a kisgyerekeket táncolni, és a szülő is be tud hozzá állni, úgyhogy örülök neki, van rá igény, reméljük, hogy örömét leli majd benne a szülők is. Még azért beszélgessünk egy kicsikét a fejlesztésekről. Hát a legalapabb fejlesztés, ami szerintem hát igazából egy település lakóját érinti, meg érdekli, az pedig az út fejlesztés, hogy erről mit lehet tudni, önök terveznek ebben az évben ilyet, ha igen, akkor hol, mennyit? Jelenleg ugye ez az út kérdése, ugye szeretnénk, de miből? Ugye ez az elsődleges, nagyon sok utunk van, amire ráférne egy teljes generál. Most jelen pillanatban kerékpárút újításunk folyik, illetve építés. Összekötődik végre a Napkor Nagykálló között, ugye nagyjából fél távig megvolt a kerékpárút, most van kivitelezés alatt a második fele, illetve ezzel együttesen épül egy komoly hiánypótló járdánk a
Kossuth úton, ami évtizedes probléma volt, illetve felújul a Harangod felé vezető kerékpárútunk is, és az utakat pedig egyelőre ugye közmunkaprogram keretében javítottuk, amire a keret lehetőséget adott, aztán hát valószínű erre az évre már nem, de jövő évre tervezünk komolyabb útfelújítást, mert eljut egy-két olyan út arra szintre, hogy nem lehet tovább húzni. Köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk. Én köszönöm. Önöknek pedig köszönjük, hogy velünk tartottak. Véget ért ma a 35 perc. Legközelebb jövő hét hétfőn várjuk Önöket. Viszontlátásra!